csak mielőtt szétszedjük, engedjétek el. Még tanultunk egy éneket. Melyik az? Ki emlékszik rá? Ezüstszámot. Azért még énekeljük el ennek a szép számot, jó? Ezüstszámot hajtad ég, hófehér határon, de számon biberek, fázik a varázsony, zendül a jég a tavon, jobb mintána jönnek, decemberi hópihék, félig már az ünnep. Akárhányban látlóból, gyere be karácsony, nyújtsd meg gyertyát fényszórót a fenyőfágon. Melegedj meg idegen, légy vendégünk mára, karácsonyi csillagok, gyere a fenyőfádra. Erika nénivel megnézitek egy. Jó, megnézzük. Elindulunk, megkezdjük. Olyan szépen körbe rakta itt a... Figyeljetek csak, Ádám, elkezdem innen, jó? Nézd csak, ezzel nagyon lehet ügyesedni, a súlyatok majd iskolába ceruzával fogtok ilyen vonalakat vezetni, ez nagyon elősegíti, hogy ügyesen írjatok majd.